Schiffer András, a SZNP társelnöke. Jó reggelt, képviselő úr! Ön a tegnapi egyeztetésen azt mondta, idézem, hogy a terrorizmust és a bevándorlást külön kell választani, tehát mind a kettőről beszélni kell, de nem szabad összemosni. Az előbb Molnár Zsolt is valami hasonlót mondott. Hát egész pontosan én úgy fogalmaztam, hogy talán el kell dönteni, hogy a terrorizmus ellen hívnak összeegyeztetést, vagy a bevándorlás ellen, a kettő nem ugyanaz. Én azt gondolom, hogy Magyarországnak azokkal a speciális biztonsági problémákkal kell szembenézni, azzal viszont szembe kell nézni, és a magyar pártoknak, a magyar kormánynak foglalkoznia kell az emberek biztonsága érdekében, ami kifejezetten Magyarországot érintik. Magyarországnak történeti földrajzi okokból egészen más a helyzete, mint Németországnak, Franciaországnak. Ráadásul éppen a francia, spanyol vagy angol történetek épp azt mutatják, hogy a bevándorlókat bűnbakká tenni, ez teljes mellélövés. Akik Franciaországban a merényletet elkövették, már francia állampolgárok, ott születtek, jó néhány közismert terrorcselekményt pedig egész egyszerűen beutazó emberek követtek el, akik semmiféle státuszért nem folyamadtak. Bár mondjuk nagyon sokan vannak azok is, akik ott születtek valóban, ahogy ön említette, a Franciaországban, Németországban vagy máshol Európában, majd elmentek, és mondjuk a terrorállamtól, az ICI. Igen, csak őket nem hívják bevándorlóknak. Így van, igen, így van, kiképzést kaptak, majd visszajöttek. Tehát... Így van, csak éppen Magyarország esetében talán inkább azzal kéne foglalkozni, és ezt el is mondtam, éppen kedden jártunk Zágrábban, ahol ugye a horvát partnerek arra hívták fel a figyelmet, hogy Boszniában működnek kiképzőtáborok, nyugtalanító folyamatok vannak, egy erőteljes gazdasági krízis van Boszniában, ez a magyar határtól nincs olyan túl messze. Ráadásul a bosnyák-szerb határ átjárható, tehát Magyarországnak talán a Balkánon meglévő destabilizációs vagy éppen radikalizálódó folyamatokra kéne nagyobb hatékonysággal odafigyelnie. Azt is mondta a képviselő úr, hogy a pártnak megfelelő törvényjavaslatai is lesznek. Melyek lesznek ezek, ha erről lehet most valamit még tudni? Hát én elvittem az egyeztetésre, én azt gondoltam naivan, hogy ez egy konstruktív egyeztetés lesz. Szerintem akkor, amikor van egy ilyen európai fenyegetettség, egyszerűen kötelességük a magyar pártoknak is megtalálni egy nemzeti minimumot a nemzeti érdekek képviseletére. Két ponton belenyúlnánk, egyrészt az állampolgársági törvénybe, másrészt a büntető törvénykönyvbe. Az állampolgársági törvényben egész egyszerűen azt tennénk lehetővé, hogy az államhoz való hűség elleni legsúlyosabb cselekmények, tehát az emberiesség, háborús büntettek, állam elleni bűncselekmények, illetve terrorcselekmények esetén 20 éven belül visszavonható legyen az állampolgárság, illetve azokat az alakzatokat, tehát mint például az országba való beutazás, illetve az országból való kiutazás, az országon való átutazás, terrorcsoporthoz való csatlakozás céljából, vagy terrorcsoport szervezése, vagy éppen a terrorizmusra való uszítás, konkrétan nevesítetten büntetendők legyenek. Erre leginkább a rendvédelmi szerveknek, a szolgálatoknak van szükségük, hogy hatékonyabban el tudjanak járni. De elmondtuk azt is, hogy kockázati tényező van Magyarországon, hogy teljesen széttagoltak az illetékes rendvédelmi szervek, mind a kormányzati ellenőrzés, mind pedig a szervezetrendszert illetően, és ez okozhat olyan problémákat, hogy egész egyszerűen fontos információk nem jutnak el kellő időben az arra leginkább illetékes szervekhez. Szerintem milyen dolgokról kéne beszélni, és nem pedig fenyíteni mondjuk a magyar állampolgárokat azzal, hogy a szólásszabadságot most éppen a terrorizmus örve alatt akarja a Fidesz-KDNP megnyírpálni. Említett elnök úr, hogy esetleg a magyar állampolgárságot az önök javaslata szerint vissza lehetne vonni, ha bizonyos terrorcselekmények elkövetése fölmerül. Gondolom ezt arra is értik, ha Európa más országaiban követel valaki ilyesmit magyar állampolgárként. Hát bár erre még nem volt példa. Nézze, a büntető törvénykönyv olyan, hogy ezeket a cselekményeket akkor is bünteti, hogyha egy magyar állampolgár külföldön követi el. Ez ugyanolyan, mint hogyha a magyar állampolgár egy rablást követel külföldön, akkor is a magyar büntető törvénykönyv hatálya rá kiterjed. Azért is problémás ez, mert ugye a Dublin egyezmény szerint, ha nálunk jön be valaki a mi határunkon, majd tovább megy az Európai Unió 27 másik tagállamába, és onnan ide visszatoloncolják, akkor nekünk kell kezdeni vele valamit. És azt láttuk, hogy a büntető törvénykönyv ezeket az alakzatokat nem kellő precizitással kezeli. Ez konkrét esetekben okozhat jogalkalmazási problémát a különböző rendvédelmi szerveknek vagy a titkosszolgálatoknak. Mi ezért tettünk egy javaslatot. Én azt gondolom, hogy egy felelős pártként nekünk mi a terrorizmus elleni egyeztetésre mentünk oda, ezzel összefüggésben készítettünk javaslatokat. Más kérdés, hogy hát a konstruktivitásra nem volt túl sok fogadókészség.
Kinek a részéről? Hát úgy egyáltalán ezen az egyeztetésen, tehát itt inkább arról volt szó, hogy majd lesz egy szakmai fórum, ami majd megtárgyalja. Én azt gondolom, hogy célszerűbb lett volna ebben a jelenlegi helyzetben, és az emberek számára megnyugtatóbb lett volna, hogyha néhány nagyon konkrét lépésben a pártok fel tudják mutatni azt, hogy van megegyezés, és nem pedig arra törekednek elsősorban a kormánypártok, hogy hiszterizálják a közvéleményt. Erről még beszélgetni fogunk. Schiffer András, nagyon szépen köszönöm, hogy itt volt. Köszönöm szépen.